Sziasztok, érkezett a hazai sorsolás, ezek a Oliver Oli látogatott el hozzánk. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Csámámba. Na hát szerintem akkor vágjunk is be gyorsan a sorsolásba. Jól van. Mit gondolsz? Parancsolj. Nekem kéne kihúznom ugye a szerencsés beküldött, illetve hát azok közül, akik lájkolták ugye a starfashion.hu. Jól mondom? Csak egyszerre kivettem a hármat. Kérlek szépen, Karsai Lilla a szerencsés nyertesünk, lillakarsai@gmail.com. És hogy ezért mutassuk meg, hogy itt nem csupa Karsai Lilla van, tehát véletlenszerűen dőlt el, hogy tulajdonképpen ő lett a szerencsés nyertesünk, úgyhogy ezt a paksamétát meg vissza is adnál neked már. És ezt pedig megmutatjuk, hogy ugye legtöbben a legtöbb lájkot ez a csuk ezt kapta, a legtöbbeteknek ez a színű, ez a türkis színű Converse tetszett, úgyhogy ezt kapott tőlünk kedves Lilla, viszont hogyha nem tetszik neki, akkor szerintem kaptak bármilyen dolgot. Ja? Majd elbeszélünk. Ennyi, meg lehet csinálni.